Köszöntök tehát mindenkit, Huszár András vagyok, a Green Policy Centernek az igazgatója, és köszönöm szépen, hogy csatlakoztak, ránk szánják a délutánból ezt a kis időt, annak érdekében, hogy a Nemzeti Energia és Klímaterv felülvizsgálati folyamatában a második rendezvényünket meghallgassák. Ugye múlt héten beszéltünk már a Nemzeti Energia és Klímaterv felülvizsgálatáról, ma pedig folytatjuk ezt a sorozatot, és a nem energia szektorokra koncentrálunk. Azt a fantázia nevet adtuk az eseménynek, hogy keresünk 2,6 millió tonna szén-dioxid egyenértékű kibocsátás csökkentést. Ez nyilván arra utal, hogy nem igazán világos, hogy ezt miből és hogyan fogjuk elérni a NECT alapján, legalábbis a jellegi verzió alapján. A program az úgy fog kinézni, hogy először Kocó Levente kollégám fog röviden beszélni a NECT felülvizsgálat kapcsán a mi általunk készített értékelésről ezekben a releváns mai szektorokban, ugye mezőgazdaság, hulladékiparról van szó, és utána pedig kiváló szakértőkkel egy panelbeszélgetésre fog sor kerülni. Ez tehát a második rendezvényünk a témában. Mindenkinek lesz lehetősége majd véleményezni az értékelésünket, ezt szívesen eljuttatjuk azokhoz, akik ezt kérik, de erről majd a végén is szólunk egy pár szót a rendezvény végén. A közönségnek lehetősége lesz kérdezni az eseményen, ezt kérjük, hogy írásban tegyék meg itt a jobb alsó sarokban a chat-ra kattintva, és akkor a végén a panelisták, ha tudnak, akkor válaszolni fognak a feltett kérdésekre. Azt hiszem, hogy ennyi elég bevezetőnek, és akkor először megadom a szót tehát Kocó Leventének, a Green Policy Center klíma szakértőjének, hogy beszéljen röviden a nem energia szektoroknak a helyzetéről a NECT felülvizsgálat alapján. Parancsolj! Köszönöm szépen, már is kiteszem a diasort. És tehát én is köszöntök szépen mindenkit, én is köszönöm, ránk szánták a napot. Ha esetleg van még itt olyan, aki nem tudja, hogy kik vagyunk, egy-két szóban nagyon röviden. A Green Policy Center éghajlatváltozással és fenntarthatósággal foglalkozó think tank és non-profit tanácsadó cég. Nagyjából 3 éve létezünk, vagy most már 3,5 inkább. És ugye az a hitvallásunk, hogy kiegyensúlyozottan tudományos alapokon és őszintén valamit párthovatartozástól függetlenül beszéljünk, és tartalmas párbeszédet kezdjünk a klímasemlegességi célunk elérés érdekében, hogy Magyarország esetén még 2050, illetve szakpolitikai javaslatokat tegyünk mindennek érdekében. Rátérve a Nemzeti Energia és Klímatervre, aki esetleg itt volt a múlt heti közlekedési rendezvényünkön, annak ez egy picit ismétlés lesz, de most nem fogok végigmenni az összes ponton, mint múlt héten, hanem csak a mai témához kapcsolódó dolgokat érintem, illetve az általánosságokból, amit nem lehet elhagyni. Tehát ugye egy kicsit kontextusba helyezzük, hogy mi ez az egész, ugye minden tagállamnak az Európai Unióban van Nemzeti Energia és Klímaterv, amely a 2021-2030-as időszakról készült. Ezt az Energiaunió irányításáról szóló uniós rendelet rendelte el, mondjam, hogy létre kell hozni ezeket a dokumentumokat, és ugye ennek a rendeletnek a 14. cikke lehetővé teszi azt, hogy a tagállamok egy ilyen félidei felülvizsgálatot folytassanak ezeken a klímaterveken. Tehát nyilván maga ez a 14. cikk, ez csak a lehetőséget teremti meg, tehát akár az is lehetett volna ennek a kimenetele, hogy a tagállamok úgy döntenek, hogy megvizsgálják a terveiket és nem frissítik őket, de most ebben a jelenlegi helyzetben ez nem volt opció, ugyanis egyrészt az Európai Uniós klíma- és energiapolitikai célok, valamint a szakpolitikai intézkedések is teljes újraszabásra kerültek az elmúlt évek során, mióta 2019 végén, 2020 elején elfogadták ezeket a nemzeti energia és klímaterveket, valamint hát ugye itt van velünk az energiaválság, amelyet tulajdonképpen Oroszországnak az ukrajnai inváziója váltott ki. Tehát elég sok minden van itt, amelyet figyelembe kell venni. Most maga a folyamat, ugye az úgy néz ki, a frissítésnek a folyamata,
hogy ugye idén június 30-ig kellett volna minden tagállamnak benyújtani a frissített változatát. Hát ez még mindig nem minden tagállam esetén történt meg. Ugye Magyarországnak a felülvizsgált termék a tervezete ugye benyújtásra került, szeptember 4-e óta elérhető nyilvánosan, tehát nyilván ez is valahogy a dátum körül kerülhetett benyújtás az Európai Bizottságnak. Ugye a bizottság átnézi ezeket a dokumentumokat, megnézi, hogy ki jön a tagállami vállalások összességéből az uniós megújuló és energiahatékonysági célérték, és ez alapján ajánlásokat tesz a tagállamok felé, és jövő június végéig kell a frissített terveket leadniuk a tagállamoknak, ami már nem tervezett, hanem a frissítésnek a végleges változata. Ha esetleg még azokból se jönnének össze az uniós vállalások, akkor pedig a bizottság maga avatkozik be. Tehát Magyarország esetén ugye egy olyan dokumentum állt össze, vagy hát azt mondom, akár általánosságban is, van egy szöveges része, illetve van 4 darab melléklet, amelyek 3 Excel file formájában öltenek testet. És ott 2 fogalom van, amit érdemes megjegyezni, hogy a VEM és VAM, ezek az előrejelzési forgatókönyvek, amiket ez a Nemzeti Energia és Klímaterv tartalmaz. Ugye a VEM az a jelenleg hatályos intézkedések, tehát with existing measures szerinti pálya. A VAM pedig a with additional measures, tehát a további intézkedések szerinti pálya, nyilván a VAM az egy referencia, és ahhoz képest a VAM jelenti az újdonságot. Ugye 2050-ig készültek most a friss dokumentumban már előrejelzések, mint kibocsátásra, mint energiafogyasztásra. Ez egy nagy újdonság, mert a korábbi változat, tehát ami most hatályos, ez még csak 2040-ig nyújt ki. Nagyon röviden a legfontosabb célokról, tehát üvegházhatású gázok kibocsátásának csökkentése terén, ugye az eddigi cél az egy bruttó 40%-os csökkentés volt 1990-2030-ig, ez 50%-ra emelkedne. Az energiahatékonysági cél az a végső energiafelhasználás 2030 évben, ugye az új cél szerint 750 petajoule lehetne legfeljebb, ez 785 volt régiben. Megújuló energia részaránya a végső energia felhasználáson belül a 2030. évben pedig 29%-ra nőne. Most itt a további energiás részekben nem merülünk el, viszont egy-két gondolat arról, hogy általánosságban Green Policy Center mit gondol erről. Tehát, hogy azt látjuk a VAM forgatókönyv szerint is, hogy ez a pálya ez nem vezeti el Magyarországot a klímasemlegességhez 2050-ig. Hát ráadásul ugye még az is, ahogy a címben már utaltunk rá, az bizonyos 2,6 millió tonna kibocsátás, ez onnan származik ez a szám, hogy tulajdonképpen maga ez a tervezet, ez hát bevallottan hiányos. Tehát pont azokra az ágazatokra, amikről ma beszélni fogunk, különösen az iparra, meg a mezőgazdaságra, nem is készült VAM forgatókönyv, még nincsenek meghatározva azok az intézkedések, amik el fogják érni a kormányzat szerint ezt a célt, amit ez a dokumentum kitűzött. Tehát tulajdonképpen a mostani verzióban a VAM forgatókönyv ez 2030-ra még ezt az 50%-os csökkentést sem éri el, hanem még 2,6 millió tonna hiányzik a kibocsátás csökkentésben. Tehát nyilván azokat a hiányosságokat orvosolni kell, valamint úgy gondoljuk, hogy még, ha elérnénk ezt az 50%-os célt, még azért az sem feltétlenül a maximum, amit ki lehet hozni, mert hogy hát szerint a modellezésünk azt mutatja, hogy ennél magasabb célértékek elérés is megvalósítható, sőt kívánatos lenne már 2030-ig. A másik cél az bruttó volt, amit a kormányzat használ, mivel hiányoznak az előrejelzéseknek az erdészeti szektorra vonatkozó részé, ezért a nettóra való átváltást nem is lehet megtenni. Mi viszont, ahogy a klímasemlegességet az új uniós cél van, inkább egy nettóban számolnánk, és nettó 60%-os kibocsátás csökkentést gondolnánk megvalósíthatónak 2030-ig, 30%-os megújuló részarányt, és egy olyan energiahatékonysági javulást, ami körülbelül 710 petajoule körüli energiafogyasztást, végső energiafogyasztást eredményezni 2030-ra. 2040-re pedig 85%-os UHG csökkentés lenne szerintünk elérhető. Nyilván sok járulékos előnye van, csak hogy néhányat megnevezzek, hogy alacsonyabb energiafüggőség, olcsóbb energia. Nyilván azt láttuk a tavalyi évben, hogy az energiafüggőség ez mekkora költségeket okozott. Nyilván egy gazdaságfejlesztési potenciálja azoknak a beruházásoknak, amik ezt elérik.
valamint egy egészségesebb környezettel számolhatunk. Ugye a finanszírozásban most időhiány nem mennék bele, de készítettünk tavasszal erről egy tanulmányt, ami levezette, hogy 2030-ig rendelkezésre állnak ezek az uniós és hazai források, amik ugye ezt tudnak fedezni. Ugye a nettó cél azért lenne, mert a cél nettó formában is kitűzési kerülne, hogy ez azért lenne jó, hogy összevethető legyen a 2050-es klímasemlegességgel, illetve a 2030-as uniós céllal. A szektorális alcélok kitűzése pedig azért lenne előnyös, mert akkor minden iparág számíthatna arra, hogy tőle mit várnak el. Nyilván maga a Nemzeti Energia és Klímaterv tartalmaz ágazatonként előrejelzéseket, de ezek ugye egyelőre alcélnak nem minősülnek, vagy is nincsenek így deklarálva. Nyilván vizsgáltuk azt is, ugye a saját modellünk segítségével igyekeztünk leutánozni a kormányzati modellezést, tehát vizsgáltuk, hogy teljesíthetőek-e azok a célok, amelyeket a tervezet kitűz. Hát itt a megújuló energia esetén azért látunk kockázatokat, de ezt majd a véglegesen megjelenő tanulmányban önök is látni fogják. És térjünk rá akkor a mai ágazatainkra, hogy ott mit tapasztaltunk a vizsgálat során. Hát itt AFOLU fantázia név alatt látható, ugye ez egy ENSZ-es nomenklatúra, de ez a mezőgazdaságot, illetve a földhasználat és erdészet ágazatokat fedi le. Ugye ezek esetén ugye a legfőbb motiváló tényező ez a közös agrárpolitika lenne a Nemzeti Energia és Klímaterv felülvizsgálatának tervezete szerint. Azon kívül belengeti azt, hogy esetleg egy energia- és klímatudatos társadalom megteremtését szolgáló programot lehetne indítani, ez egy szemléletformálási program lenne. Viszont erről semmilyen információ nem derül ki, hogy ez mit tartalmazna, milyen hatása lenne, mikor indulna, tehát csak ilyen kifejezésig megjelenik a szövegben. A mezőgazdaság esetén, ugye a mezőgazdaságban külön kezeli az energiafogyasztásból eredő kibocsátásokat, illetve a nem energiával, tehát magából a mezőgazdasági termelésből eredő emissziókat. Az energia esetén készült különben is van projekció, de ezek meglepően hasonlóak egyébként, tehát nem nagyon van eltérés. Ami számunkra furcsa volt az, hogy itt főleg elektrifikációval számoltak a mezőgazdaság esetén, és mondjuk a biomassa az nem nagyon jelent meg, pedig hát, ez egy mezőgazdasági terület emlékéznél van. A nem energia esetén, ugye ennyiből a mezőgazdaság, ez kicsit kilóg a mai témakörből, itt legalább készült egy BAM forgatókönyv, viszont ez gyakorlatilag csak annyival több a vennél, hogy az országos levegőterhelés csökkentési programnak a várható új intézkedéseit beépítette, tehát egy ilyen levegőtisztasági motiváció áll mögötte, és hát ez gyakorlatilag a talajhasználat kategóriában, tehát a műtrágyák esetén jelent kibocsátás csökkentést, a többinél viszonylag minimális a változás. Tehát valószínűleg még ezen is azért lehetne javítani. Ugye a LULUCF esetén, tehát a földhasználat, illetve erdészet esetén teljesen hiányzik is az előrejelzés, mind a BAM esetén, ezt a végső tervben igyekeznek majd pótolni jövő évre. Ugye a biomassa esetén legalább ott egy olyan utalás történik, hogy ugye célul tűzték ki a LULUCF rendelet szerint Magyarországra 2030-ig jogilag kötelező célnak a teljesítését. Úgyhogy amikor mi próbáltuk modellezni ezt az ágazatot, így szántunkból, úgymond, tehát nem kormányzati megrendelést teljesítünk, valami civil szereplő végezzük ezt a véleményezést, akkor igyekeztünk mi is felvenni a célnak az elérését, viszont azt láttuk, hogy az erdészetben a 2050-re, mivel a klímaváltozás miatt pusztulnak az erdők, így lecsökken az elnyelés. Az ipar esetén szintén megbontva tartalmazza a tervei az energiára, illetve a folyamat emissziókra vonatkozó előrejelzéseket. A folyamat emissziók alatt azt értjük, amikor közvetlenül a gyártás melléktermékeként keletkeznek üvegházhatású gázok. Ez több ipari ágazat esetén egyébként elég nagy részét kiteszi kibocsátásoknak. Az utóbbiak esetén csak van forgatókönyv készült, itt hiányoznak további intézkedések, az energiára készült VEM is van. Azt látjuk az iparnál, hogy óriási termelésbővüléssel számol, tehát ilyen 2-3-szorosára, vagy akár még többre nő az egyes iparágaknak a termelési 2050-ig. Ez szerintünk nem minden ágazat esetén látszik reálisnak a jelenlegi piaci körülmények alapján legalábbis, vagy piaci kilátások alapján, de kíváncsi vagyok, hogy majd a panelben ezzel kapcsolatban mi fog elhangzani.
illetve hogy az adatok is kicsit nehezen értelmezhetőek, mert különböző mértékegységben vannak megadva. Ugye a nagy termelésbővülés miatt a terv az nagyon drasztikus energiafogyasztás és kibocsátás növekedéssel számol, tehát ez az energia esetén 69-48%-os növekmény, kibocsátás hát attól függ, hogy mit nézzük, mert a szöveg és a negyedik melléklet ez egy komoly ellentmondást tartalmaz sajnos a jelenlegi tervezetben, tehát ez akár 30-80% lehet ez a növekmény, reméljük majd ezt megtudjuk, hogy mennyi a végső tervezetben. Utána arra a tervezet, hogy a széndioxid leválasztása, tárolása vagy felhasználása, tehát a CCUS technológiáknak nagy jövőt látnak Magyarországon. Ez már a VEM-ben is megjelenik az acéliparban, hogy ellensúlyozza a megugró termelés miatt megnövekvő COX, tehát szénfelhasználást. A VAM esetén viszont ugye nem számolták ki, nem tudjuk, hogy ott hol jelenik meg, tehát ez egy bizonytalan. Hidrogén megjelenik az iparban, viszont meglepően alacsony, tehát számukra az volt meglepő, hogy a közlekedésben több hidrogén felhasználással számolnak, mint az iparban, pedig azt gondolná az ember, hogy ez a fő fókusz. Technológiaváltás a VEM-ben nincs, vélhetően, ugye a VAM esetén pedig hát nem tudjuk, hogy van-e, már ez nincs kidolgozva. Egyelőre itt ezek a projekciók, ezek elég gyengék az ipar esetén. Végül, de nem utolsó sorban a hulladékgazdálkodásra térnék rá, hát erről elég keveset tudok elmondani, ugyanis maga a tervezet is hát roppant keveset árul el róla jelen pillanatban. Itt is csak VEM forgatókönyv készült, tehát hogy a többletintézkedések, meg azoknak a modellezése hiányzik. Ugye a VEM forgatókönyvből annyi derül ki, hogy számolnak hulladékégetéssel, főleg a távhőben való hasznosítás tekintetében, illetve körülbelül felére csökkennének 2050-ig a hulladékgazdálkodással kapcsolatos kibocsátások. És hát ennyit szerettem volna mondani bevezetőként, és akkor visszaadnám a szót, aztán a panelben folytatjuk. Köszönöm szépen, Levente, a felvezetőt. És akkor ezen a ponton bemutatnám a panelbeszélgetés résztvevőit. Itt van velünk Bíró Kinga, Faster ZRT fenntarthatósági szakértője, és a BME villamosenergetikai tanszékének tudományos munkatársa. Szervusz, Kinga! Köszönöm szépen, szeretettel köszöntök mindenkit! Itt van velünk Felföldiné Kovács Ágnes, a Magyar Vas- és Acélipari Egyesülés fenntarthatósági igazgató helyettese. Üdvözlöm, Ágnes! Tisztelettel köszöntöm a panelbeszélgetés résztvevőit. És végül, de nem utolsó sorban Merza Péter, a Humusz Szövetség alelnöke és oktatási programvezetője, és itt van velünk. Szervusz, Péter! Sziasztok, én is üdvözlök mindenkit! És hát továbbra is marad a panelben is Kocó Levente kollégám. Panelbeszélgetés körülbelül 40 percre tervezzük, és hát 2-3 körben szeretném minden résztvevőt megszólaltatni. Ugye mielőtt rátérünk a konkrét beszélgetésre, ugye itt most a nem energetikai kibocsátásokról fogunk beszélgetni, az iparban, a mezőgazdaságban és a hulladék szektorban, így állítottuk össze a panelbeszélgetést, hogy mindegyik szektornak legyen itt egy szakértője. Ugye, hogy kontextusba helyezzem a közönség részére a helyzetet, a hazai üvegházhatású gáz kibocsátásokból a nem energiához köthető ipari kibocsátások nagyjából 11%-ot tesznek ki, nagyjából ugyanennyit tesz ki a mezőgazdaságból eredő kibocsátások is, és a hulladék pedig 6%, a legfrissebb leltár jelentés alapján, a 2021-es adatokat nézve. Tehát, hogyha összeadjuk, akkor egy kicsit több, mint a teljes UHG kibocsátásunk negyedéért felel ez a 3 szektor, úgyhogy mindenképpen jelentős kihívásról van szó ezeknek a dekarbonizációjában, és hát, hogy mik ezek a kihívások, majd azokról részletesebben is fogunk beszélgetni. Első körben Kingához fordulnék. Ugye az ipari folyamatok emissziójával és a hulladék gazdálkodással szemben a mezőgazdaság esetén azért a tervezetben vannak intézkedések, de főleg levegőtisztasági szempontú, vagy azzal a fókusszal születtek meg. Ugye a mezőgazdaságnak a dekarbonizáció ez egy nagyon összetett problémakör,
nyilván enni kell, élelmiszert elő kell tudni állítani, és ezzel együtt viszont fontos lenne, hogy a szektornak a dekarbonizáció is végbe menjen, vagy megtörténjen. Hogy látod, milyen megoldások létezhetnek erre? Mi az, amit a NECT tervezetben is már most szívesen látnál, egy kicsit részletesebben is kibontva? Mi az, ami Magyarországnak lehetősége ezen a területen? Oké. Én amivel kezdeném, az, hogy az agrárium mondjuk a másik szektorokra is igaz, de ez leginkább a klímaváltozás negatív hatásait egyrészt elszenvedi, másrészt okozója is, és 3 kihívásra kell az agráriumnak reagálni. Tehát egyrészt az, hogy biztosítsa a termelékenységet és az élelmezés biztonságot, ez nagyon fontos dolog, alkalmazkodjon a klímaváltozás várható hatásaihoz, növelje az ellenálló képességét, és ugye próbáljuk csökkenteni a kibocsátást. És ezt a 3 kihívást, tehát erre adhat megoldást a klímaorientált okos mezőgazdaság, ez angolul Climate Smart Agriculture-nek hívják, CSA-nak szokták rövidíteni, ezt a FAO vezette be ezt a fogalmat még jóval 10 évvel ezelőtt különben. Ez alatt a különböző technológiai újításokat, vagy már a meglévő technológiáknak az újszerű felhasználását értjük, és ezek az eszközök azok, amik figyelembe veszik és alkalmazzák is a már hagyományosan bevált agrárgyakorlatokat, és ezekre építkezve próbálnak innovációt létrehozni. És ez nagyon fontos például, hogyha a talajokat nézzük, a talajnak a regenerációs képessége az rendkívül fontos. Például az IPCC-nek jelentésében is megjelent, ami a földhasználattal foglalkozik külön jelentésében, hogy 50, sőt 100-szor gyorsabban használjuk el a talajainkat, mint ahogy ez képes tudna regenerálódni, és ehhez szükségesek a talajkímélő innovatív eszközök, hogy növeljék a talajnak az ellenálló képességét és alkalmazkodó képességét. Tehát amit én mondanék, hogy mint intézkedés, hogy támogassuk a fenntartható agrárgyakorlatokat és a környezetbarát technológiákat kell előtérbe helyezni, hogyha a nagy gazdaságoknál nézem, ott a precíziós mezőgazdálkodás, ami szóba kerül, napelemeket lehet használni, elektromos járműveket bevezetni. Ha a gyakorlatokat nézem, még az ökológiai gazdálkodást érdemes előtérbe helyezni, főleg a kisebb gazdaságok esetén. Volt egy felmérésem különben, ahol a Dunántúlnak az agrárgazdaságait mértük fel, és ott egyértelműen kijött különben, hogy a gazdák nyitottak lennének a különböző technológiai újításokra, viszont bizalmatlanok a technikákkal, a technológiákkal szemben. Nem meglepő, hogy első helyen hátráltató tényezőként jelent meg, vagy akadályként a pénzügyi forrás hiány, a szakképzett munkaerőnek a hiánya. Hogyha a kicsiket nézzük, a kis és középvállalatok, ők elsősorban az olyan technikát fogják előtérbe helyezni, ami egyszerűen használható, kicsi fenntartási költsége van. Viszont tényleg támogatni kell őket, tehát ezt állam szintjén, kormányzati szintén, hogy piaci ösztönzőket, támogatásokat, adókedvezményeket adjunk a fenntartható gazdálkodást folytató vállalatok számára, és nagyon fontos az, hogy ne csak a beruházásba támogassuk őket, hanem a gyakorlati alkalmazást is mutassuk meg nekik, tehát képzéseket tartsunk. Kijött különben a DESI Index, meg az EIS Index alapján, tehát ez az uniós innovációs eredménytábla alapján is, hogy hazánknak az innovációs teljesítménye jóval az uniós átlag alatt van. A DESI Indexnek van egy dimenziója, ami kifejezetten a kisvállalkozások digitális felkészültségét méri, és ez alapján még jóval, nemhogy az uniós átlag alatt, hanem a legrosszabbul teljesítő országok között vagyunk, de ennek a megoldására született meg a Nemzeti Agrárkamara által is ez a Digitális Agrárakadémia kezdeményezés, ami tananyagokat, képzéseket biztosít igazából bárki számára, tehát én is beregisztráltam, ingyenesen le lehet tölteni a tananyagokat, viszont ezt az agrárgazdaságok, tehát a vállalkozások, főleg a kisebbek nem ismerik, tehát hogy ez szükséges tovább népszerűsíteni a körükben. Ami még lehet intézkedés szintjén, hogy szigorúbb előírásokat lehetne bevezetni, itt gondolok a metán kibocsátásokra. Uniós szinten ugye a zöld megállapodás részeként elfogadta a bizottság a metán kibocsátás csökkentésére irányuló stratégiát, ami elsősorban a technológiára épít és a természet alapú megoldásokat részesíti előnyben. Megjelenik benne a trágyakezelés módszere, tehát hogy biogázként használjuk föl
viszont konkrét kibocsátás csökkentési értékek ugye nincsenek, és ugye a metán az agráriumban a második leginkább a legnagyobb arányba kikerül üvegházhatású gáz, tehát ezt még át lehetne gondolni. Tehát akkor ugye a képzés, tudásformálás, ugye az fontos, piaci ösztönzők, illetve talán legfontosabb még a kutatásfejlesztésnek a támogatása. Tehát, hogy tényleg innovatív nem csak technikákat, hanem például termékeket, növényi alapú húsalternatívákat fejleszünk ki, illetve az élelmiszer hulladéknak a csökkentése is fontos cél lehet, és ami még nagyon fontos, hogy ezeket az intézkedéseket tényleg összehangoltan szükséges kezelni, és be kell vonni a stakeholdereket, a mezőgazdasági termelőket is az intézkedéseknek a megalkotásában. Köszönöm szépen. Én is köszönöm szépen. Nagyon kompakt volt a válasz, meg sok érdekességet is említettél. Ezekről majd lehet, hogy még kérdezni fogok a későbbiekben, de nekem is voltak ebben újdonságok, úgyhogy köszönöm. Ágneshez fordulnék egy nagyon konkrét ügyben, vagy egy nagyon konkrét kérdésem lenne. Ugye az ipari folyamatok kibocsátása terén az acélipar az egy nagyon energiaintenzív is, meg kibocsátásintenzív iparág is. Ugye Magyarországon a Dunafer az egyik legnagyobb acélipari termelő, és hát itt most mindenféle problémák voltak ugye a céggel kapcsolatban. Úgy tűnt, hogy csődbe megy, de aztán most úgy tűnik, hogy sikerült egy új tulajdonosnak megvásárolni. Ugye csak hogy kontextusba helyezzük, a mátrai erőmű után ez a létesítmény, vagy ez a komplexum a második legnagyobb ilyen egyedi üvegházhatású gázt kibocsátó Magyarországon, úgyhogy mindenképpen meghatározó fontosságú, hogy mi lesz ezzel a céggel. Mit lehet erről tudni, nem tudom, hogy milyen információkat tud ezzel kapcsolatban esetleg megosztani velünk. Még egyszer tisztelettel köszöntöm a panelbeszélgetés résztvevőit. Igen, csak megerősíteni tudom a sajtóhíreket. Az új tulajdonos október 20-ától került tulajdonba, megkezdte a működését a gyárban kedden, tehát 24-én volt az első nagy felsővezetői találkozó. A tulajdonos és a felső vezetése megjelent itt a gyárban a Libertynél, azóta operatívan minden nap foglalkoznak a gyárral. Meghirdették az új 100 napos programjukat, és ennek az igazán rövid összefoglalója annyi, hogy a folyamatokat egyszerűsíteni szeretnék, zökkenőmentes átállást szeretnének, folyamatok átalakítását, stratégiai tervek készítését, ami ugye számunkra ebben a szempontból igen fontos, és az IV-kemence projekt előkészítését és a kódszemléletű vezetés megvalósítását. Ennek az IV-kemencés projektről annyit kell tudni, hogy ugye az acélgyártásnak két alapvető folyamata van, a nagyolvasztós acélgyártás, ami szén alapú, nagy kibocsátású, nagy energiaintenzitású, és az elektromos ívkemencés acélgyártás a másik technológia. Ez a kettő elterjedt és jól működő a világon. Az acélgyártás 90%-a ezzel a két technológiával történik. A többi technológia az inkább csak kísérleti fázisban van, nagyon jó kezdeményezések, alacsony energiafelhasználás és kibocsátású technológiák, de még nem piacképesek igazából. És az új tulajdonos, a Liberty elindult abba az irányba Dunaújvárosba is, hogy egy ívkemencés technológiát telepít ide le, amivel deklarált, hogy 2030-ra széndioxid semleges green steel előállítás legyen Dunaújvárosban. Ez a deklarált cél. Most ezt nézzük meg számokba egy kicsit, ha itt keressük a CO2-ket. Egy nagyolvasztós, szénalapú acélgyártási technológia, próbálok egyszerűen fogalmazni, hogy megérthető legyen mindenki számára,
annak 24 gigajoule per tonna a nyersacélra vetített energiafelhasználása, és 2,1 CO2 per tonna nyersacélra vetített kibocsátása van. Ez az elektromos ívkemence esetében a 24 gigajoule per tonna energiafelhasználás lecsökkent 10,04 gigajoule per tonnára, ezek a World Steel-nek az adatai alapján van, és a 2,1 tonna CO kibocsátás az lecsökken egy ilyen 0,67 tonna CO2 a CO2 kibocsátásra. Ez annyit jelent, hogy 1,5 millió tonna termelés, acél éves termelés mellett a Dunafer a nagyolvasztós technológiával 3,2 tonna CO2-t bocsát ki egy évben, míg elektrokemencés technológiánál ez a szám 2,2 millió CO2-vel kevesebb. Tehát borzasztó nagy a különbség, de még mindig nem CO2 semleges. Erre még nagyon sokat kell dolgozni, hogy az egész folyamat CO2 mentes, széndioxid semlegesek legyünk. Terve van véve egy 30 megawattos naperőmű telepítés is. Ugye ennek az új technológiának a bevezetése azzal fog járni, hogy a jelenleg óránkénti, körülbelüli számot mondok, 50 megawattos villamosenergia igénye a gyárnak, amikor dolgozik kompletten az egész gyár, akkor olyan 50-60 megawatt között használunk óránként. Ez fölmegy 200-250 megawatt villamos energiaigényre az elektrokemencés gyártás mellett. Ez rögtön ebben a pillanatban láthatóvá teszi, hogy ez csak akkor tud CO2 mentes, semleges lenni, ha zöld energiát fogunk felhasználni. Ennek érdekében ugye zöld energiát fog kelleni vásárolni, ez mellé próbálunk megújulókat telepíteni, tervbe van véve első lépésbe egy 30 megawattos napelempark telepítése szigetüzemben, hiszen a gyárnak, az állógyárnak, tehát amikor nem termelünk, akkor is durván egy 20 megawattnyi villamos fogyasztása van. Tehát ha semmit nem megy, akkor is ez a mennyiség elfogy. Ezt szeretnénk úgy lefedni megújuló energiával, hogy ne a piacról kelljen még egy állógyár fenntartásához is energiát vásárolni, és felmerült, hogy ugye a hőigényekre, mert az is jelentős a hőigény, a technológiai és a kommunális hőigény is, hogy egy 30 megawattos bioerőmű vagy hulladék alapú erőmű, ez még nem tisztázódott, hogy milyen irányba indulunk el, de hogy még egy 30 megawattnyi valamilyen zöld erőművet telepíteni kellene a gyárba. Ezek a fejlesztések nagyon nagy volumenűek és jelentősek. Ezt 2030-ra megvalósítani nagyon komoly feladatnak látom, és még ezekkel is azt gondolom, hogy a teljes folyamat karbonsemlegessége nem elérhető. Ehhez hozzátartozik, hogy a villamos hálózatunkat azt teljesen meg kell erősíteni, a belső hálózatot. Ugye, aki ismeri a Dunaújvárosi gyárat, aminek az új neve most Liberty Dunaújváros, az tudja, hogy egy város a városban, tehát egy nagy terület, nagy ellátóhálózatokkal, 10 kilométeres vezetékhosszakkal, hasonlókkal. És ami még számomra nagyon fontos,
hogy energiahatékonyság terén, tehát a meglévő technológiáknak, meg épületeknek az energiahatékonyságával nagyon sokat kell foglalkozni. Nagy az elmaradás ezen a területen is nálunk. Keressük a kapcsolatokat, ugye az új technológiának, ennek az elektromos ívkemencés technológiának az alapanyaga, hogy így fogalmazzak, a hulladék a cél. Ugye Magyarországon 1 millió, 1,5 millió acélhulladék keletkezik egy évben, aminek a felhasználása nagyon jó volna, ha Magyarországon történne meg, és nem exportálnánk külföldre, és jó minőségű terméket a magyar piacra elő tudnánk állítani. Nagy beszállítói lehetnénk, ha ez sikerülne az autóipari cégeknek, amiben ugye jelentősen erősek vagyunk. Ezért keressük a kapcsolatot a MOL-lal, MOHU-val is, már bizonyos puhatolózások ezen a téren is voltak, és a hidrogén felhasználással is foglalkozunk régóta már. A 30 megawattos napelempark letelepítése után, ugye mondtam, hogy 20 megawatt az a zsinór teljesítmény, amit mi mindig elhasználunk a gyárba 7 nappal átéve, de marad egy 10 megawatt, amiben gondolkodtunk abba, hogy ezt az energiát úgy tárolnánk, hogy zöld hidrogén lenne az előállítás. Ugye a gyárban hidrogént mi már technológiai célra is használunk. Köszönöm szépen, Ágnes, elnézést, hogy beleszólok, csak nagyon megy az idő, és szeretném, ha a többiek is szóhoz jutnának. De nagyon izgalmasak ezek a tervek, és egyrészt számomra ezek is újdonságot jelentettek, és hát annak ellenére, hogy ambiciózus, és ezt ön is jelezte, azt gondolom, hogy a helyzet olyan most a világban, meg nyilván Magyarországnál is a kibocsátás csökkentésből, hogy ilyen ambiciózus célokra van szükségünk, és hát ezek felé fontos haladni, és jó volt hallani, hogy ilyen nagy tervek vannak Dunaújvárosban, viszont szóba került a hulladék, és akkor itt van velünk Márza Péter is, aki ennek a szakértője. Hát ugye a hulladék ágazata, ahogy említettem, ugyan idézőjelben csak 6%-ot képvisel az üvegházhatású gáz kibocsátásokból, de nyilván egyéb más problémákat is azért tud okozni a nem megfelelően kezelt, illetve felhasznált hulladék. Hát ugye azt tudjuk, hogy nagyon nagy változások vannak most ezen a piacon, vagy ebben a szektorban. Szóba került már a MOHU, mint szereplő, aki meghatározó lett, a MOL-nak a cégéről van szó. Most ugye hamarosan jön a kötelező visszaváltási rendszer, ami egyébként zárójelben 20-30 évvel ezelőtt tökéletesen működött már Magyarországon, csak valamiért tettünk egy teljesen fölösleges és elég káros kört, amíg ezt nem csináltuk. De hamarosan a biológiai hulladékot is külön kell majd gyűjteni, illetve egyéb más változások is lehetnek ebben a szektorban. Hogyan látjátok a szektornak a helyzetét, milyen módon lehetne még jobban kezelnünk a hulladékot? Ugye a hulladéknál a legrosszabb, ami történt, az a lerakás, tehát egyszerűen az elhelyezése valami lerakóban, és az üvegházhatású gázok is innen szabadulnak föl leginkább, úgyhogy ez a legrosszabb opció, de milyen jó opcióink vannak, és hogyan látod a szektor helyzetét? Nehéz lesz erről röviden beszélni, de igyekszem azért összefoglalni. Valóban egy nagy, hát hogy is mondjam, igen, mondhatjuk úgy is, hogy a 24. órában vagyunk a bizonyos tekintetben a hulladékgazdálkodás átalakításában. Bár ugye az Európai Unióban a hulladékos keretirányelv az 2018-as, és azóta mostanra sikerült itt Magyarországon legalább terveket kialakítani, hogy hogyan lesz átalakítva egy fenntartható irányba. Ez a MOHU által kezelt koncesszió az idei évben vette át a hulladékgazdálkodást, legalábbis ami a lakossági oldalt illeti,
És mi is, mint civil szervezet, inkább a lakossági hulladék megelőzéssel tudunk foglalkozni, az ipari részekről most kevésbé tudok nyilatkozni. De azt érdemes tudni, hogy honnan indulunk. Jelenleg Magyarországon a települési hulladéknak körülbelül a 60%-a lerakón végzi, ami a legelfogadhatatlanabb hulladékkezelési megoldás környezeti és klíma szempontból, valóban az erőforrásoknak az elpazarlása. Az EU-ban cél az, hogy 2035-re minden tagállamban maximum 10% jusson lerakóra, tehát ezt kellene megugranunk a következő években, és ehhez támogató tud lenni az a néhány témakör, amiben mostanában lesznek valóban drasztikusabb változások. Például a betétdíjas rendszernek a bevezetésével. Ennek a pontos kialakítása zajlik éppen jelenleg. Azt tudjuk, hogy visszaválthatóak lesznek az egyutas italcsomagolások is. Ezek jellemzően ugye a PET palackok és az alumínium dobozok, illetve az egyszerhasználatos üvegekre is bevezetésre kerül. Egységesen ez a háromféle italcsomagolás egy 50 forintos visszaváltási díjat fog kapni, ami azt a célt szolgálja, hogy a visszagyűjtés és ezeknek az anyagáramoknak a hasznosításra való, újrahasznosításra való előkészítését segíti. Jelenleg nem kielégítő az, ahogy a lakosság szelektíven gyűjti ezeket az anyagokat, tehát azt reméljük ettől a rendszertől, hogy jobb minőségű és nagyobb mennyiségű, vagy nagyobb arányú lesz a visszagyűjtés a újrahasznosításra. Azt is tudjuk, hogy egyelőre a szabályozás szerint a 400 négyzetméternél nagyobb üzletekben lesz kötelező egy ilyen visszaváltó automata. Tehát lakossági szinten azzal fogunk találkozni januártól, hogy megjelennek ezek a visszaváltó automaták, ahová a PET palackokat, az italos dobozokat és az egyszerhasználatos üveg italcsomagolásokat, kivéve zárójel a tejtermékekét, vissza lehet majd vinni, és 50 forintot visszakap a fogyasztó vásárlási utalvány vagy készpénz formájában, illetve lehet, hogy jótékony célokra is fel lehet majd ajánlani ezt az összeget. Ezen kívül önkéntes alapon a kisebb üzletek is bejelentkezhetnek. Eddig úgy tudjuk, hogy kb. 100 üzlet jelezte, hogy ő is szeretne ilyen visszaváltó automatát. Nyilván hosszú távon cél lenne, hogy minél több helyen a fogyasztóknak minél könnyebben elérhető helyen megtörténhessen ez a visszaváltás, tehát tervezik további, körülbelül összesen 5000 ilyen visszaváltó pont lesz az évek alatt. Ami a fogyasztók számára még fontos információ lehet, hogy meg fog jelenni egy új ikon a csomagolásokon, ami a visszaváltásra, vagy az újratöltésre utal. Ugye az egyszerhasználatos csomagolásokon túl a betétdíjas üvegek is kapnak egy új szimbólumot, bár ez az egész szabályozás nem akadályozza ugye az újratöltési rendszereket, de nem is igazán segíti elő. Ezeknek a betétdíját a gyártó fogja meghatározni. És azt érdemes tudni, hogy amit nem váltunk vissza, azok az összegek a MOHU-nál maradnak, és ezt a rendszer feltartására kell majd költeniük. Azt egyébként még hozzátenném, hogy az Európai Unióban Magyarországon az egyik legmagasabb az eldobott italcsomagolásoknak az aránya, és hát azt becsülik, hogy ettől a visszaváltási rendszertől ez az eldobási arány akár 80%-kal csökkenhet. Tehát ez nagyon előremutató lenne, reméljük, hogy ez így valóra is fog válni. Aztán a másik ilyen nagyobb témakör, ami szintén jövő évtől
indul, ez a biohulladéknak az elkülönített gyűjtése, a lakosságtól való elkülönített gyűjtése. Itt is aláhúzom azt, hogy ez a lakossági oldal. Fontos lenne, hogy foglalkozzon majd a döntéshozói szint azzal, hogy az éttermektől, szolgáltatóktól, az élelmiszeripari kereskedőktől is az élelmiszer hulladék vagy a biohulladék megfelelő helyre kerüljön. A lakossági begyűjtés valószínűleg szakaszosan fog beindulni. Jelenleg tudomásom szerint néhány helyen már pilot projektek zajlanak. Itt arra lehet számítani, hogy ahogy most a házhoz menő szelektív gyűjtési rendszerben mondjuk a papírért és a műanyagért jön egy kukásautó, ugyanúgy a biohulladékot is elkülönítetten fogják tudni gyűjteni a háztartások. Ami azért nagyon fontos, mert így jelentősen növelhető az az arány, ami újrahasznosításra kerülhet. Jellemzően biogáz, illetve ipari komposzt telepekre kerülhet majd a begyűjtött biohulladék, és nagyon fontosnak tartjuk, még ugye nem jelent meg a pontos végrehajtási rendelete ennek a jogszabálynak, de javaslatokat tettünk szakértőinkkel, és nagyon bízunk abban, hogy ez a végrehajtási rendelet a házi és a közösségi komposztálás témájában is világosabb iránymutatást fog adni, mint az eddigi jogszabályok. Azt látjuk civil szervezetként és lakosként is, hogy egyre több helyen népszerűek a helyben történő komposztálási megoldások, és ez nagyban segíteni a biohulladék elkülönített begyűjtését, hogyha a komposztálható része az valóban helyben hasznosulna. Ebben fontos lenne, hogy támogatást és legális jogi hátteret kapjanak a közösségi komposztpontok, nem csak társasházi, hanem egyéb közösségi megoldások is. Talán ez a két ilyen nagyobb téma, ami most említésre érdemes. Köszönöm szépen. Körülbelül még 15 percünk van a rendezvényből, úgyhogy most mindenkit kérnék, hogy egy nagyjából ilyen 2 perces időkeretben reagáljon majd a további kérdésekre. A közönséget pedig biztatom, hogy ekleten kérdezzenek a panelistáktól, hogy a végén fel tudjam tenni azokat a kérdéseket is. Ugye lement az első kör, és akkor Leventéhez fordulok, mert hogy a Green Policy Center is foglalkozik mind a 3 szektorral, ami eddig szóba került, és hát nem csak a nektet értékeljük egyébként, hanem ezzel kapcsolatban szakpolitikai javaslatokat is tettünk még korábban. Ezeknek a nagyon rövid bemutatására kérném Leventét. Parancsolj. Így van, köszönöm szépen. Tehát tavasszal jelent meg ez a javaslatcsomagunk, itt az különböző ágazatokra összesen 42 javaslatot dolgoztunk ki. Hát most csak nagyon röviden egy-két gondolatot dobnék be ezen szektorokra nézve. Tehát a mezőgazdaságban ugye hallottunk, hogy a kidobott élelmiszer mennyiségének a csökkentéséről, ezt természetesen mi is fontosnak tartjuk. Tehát itt az ilyen élelmiszermentő programok, mint amilyen ugye már el is indult, azt lehetne még jobban kiterjeszteni, és valóban jó lenne az éttermekkel is foglalkozni az ipari résszel. Ösztönözni kell az egészségesebb és egyben klímabarátabb étkezési szokásokat, beleértve a helyben termelt és szezonális termékeknek a fogyasztását. Itt magát az adózás, illetve árstruktúrát lenne érdemes úgy átalakítani, hogy ami olcsóbb, az legyen az egészségesebb is egyúttal. Ugye a mezőgazdasági energia felhasználás zöldítése is megéri a támogatást, itt főleg a kisebb gazdaságok esetén nem biztos, hogy a közös agrárpolitikából származó összegek azok önmagában elegek lesznek ehhez. Illetve a mezőgazdaság alkalmazkodását is olyan módszerekkel kell elősegíteni, amelyek nem rontják a kibocsátásokat, tehát mondjuk egy dízelgenerátoros öntözési rendszer az nem biztos, hogy jó, tehát valami olyan komplex megoldásra van szükség, ami mindent kiszolgál.
És kicsit átevezve a hulladékgazdálkodás, hogy az élelmiszerkörön túl is, hogy a körkörös gazdaság felé történő előrehaladást mindenképpen fontosnak tartanak, mind az üvegházhatású gázok szempontjából, mind pedig anyaghasználat szempontjából. Tehát itt ugye a hulladék hierarchiának az érvényesítése lenne szükséges, nyilván megint csak például a javítások áfáját lehetne csökkenteni, rengeteg tájékoztatásra van szükség mind a mezőgazdaság, mind a hulladék terén. Ipar esetén egy kicsit külön kezeltük a kicsi, meg a nagy létesítményeket, amelyek ugye nagyok az EU kibocsátás kereskedelmi rendszere alá tartoznak. Az energia átmenet beruházásának a finanszírozása is egy érdekes kérdés, még ennyire magas a jegybanki alapkamat, addig esetleg kamattámogatott hitelprogramokban lehet gondolkodni. Energiahatékonysági kötelezettségi rendszert meg kell erősíteni, hogy hozzá passzolódjon a magasabb energiaárakhoz, illetve magasabb energiahatékonysági célokhoz. És akár klímavédelmi megállapodásokat is köthetne az állam az egyes ipari ágazatokkal, hogy az EU kibocsátás kereskedelmi rendszerén kívül, hogy ezeknek is legyen valamilyen dedikált kibocsátás csökkentési pályájuk, és ezért cserébe kaphatnának valami adókedvezményt, ha tartják magukat ez a pályához. Az ebben önkéntesen résztvevő létesítmények, hogy az Egyesült Királyságban van ilyen rendszer, ami nem működik. És hát egyébként olyan nagy szerepe lenne az iparban, az innovációnak, hogy részben ezt hallottuk, tehát itt Magyarországnak is ebben élen kellene járnia, nyilván ehhez több innovációs támogatásra van szükség. A technológia átalakításhoz meg kell teremteni a külső feltételeket, tehát az államnak van egy koordináló szerepe abban, hogy legyen elegendő zöld áram, zöld hidrogén, feldolgozható hulladék, stb. Illetve támogatni kell az innovatív, fenntartható gyártási technológiák hazai elterjedését, tehát itt kifejezetten az áttörést jelentő technológiákról van szó, amelyek nagyon újak, nagyon innovatívak. Itt ugye mind a beruházás, mind a működés, ezért egy kockázatot hordoz, amiben az állam ki tudná venni a maga részét. Az üzemek felújításánál vagy új építésnél pedig jó lenne, ha előre átgondolnák a későbbi zöld továbbfejlesztési lehetőségeket. Köszönöm szépen, így röviden így gondoltam. Köszönöm szépen, Levente. Nyilván ezt most csak felvillantani tudtuk, de a Green Policy Center honlapján elérhetőek ezek a javaslatok részletesebben is. És akkor újra a többi panelistához fordulok. Most menjünk fordított sorrendben. Szóba került a Dunafer kapcsán is, hogy nem lehet teljesen dekarbonizálni az acélgyártást, és hát ugye a NECT-ben is egyébként felmerül a Carbon Capture and Storage technológiának az elterjesztése, hogy erről mit gondol, tehát hogy ez megoldás lehet-e az iparban, hogyan áll ez a technológia egyáltalán. Ugye itt a széndioxidnak egyfajta befogásáról van szó, és eltárolásáról, ami azt a részt érinti, amit már nem lehet lecsökkenteni. Szóval hogy mit lehet erről elmondani egy ipari szemszögből, hogy áll ez a történet? Hát én ezzel a kérdéssel, a befogás tárolással CO2-nél ugyanúgy vagyok, mint a hulladéklerakással. Kicsit úgy érzem, hogy elodázzuk a problémát, valaki másnak a nyakába tesszük. Nincs is ezek a technológiák igazán jól kidolgozva, ráadásul a kohászatban ez a CO2-nek a befogása elég nehéz, hiszen csak a Dunaújvárosi gyárban is 15 kémény, rengeteg más kibocsátási forrás van, amelyiknek ráadásul még az összetétele is különböző. Tehát most ezt összeszedni, eltárolni valahol nagyon nehéz. Tároló területekre ugye a földgáz kivezőket kísérleti céllal próbálják használni, ezek is még csak kísérleti fázisban vannak, vagy Észak-Európában a tenger alá eltenni. Nem tudom, hogy ez egy jó megoldás-e. Ha már CO2-t összegyűjtünk, akkor mindenképp a vegyipari hasznosítás volna a cél számomra, de ez a technológia is még eléggé ott tart, hogy igen, csak mit csinálunk a termékkel, kell-e az egyáltalán majd a metanol, vagy nem tudom én, amit előállítunk ezekből. Tehát a lerakásnak nem vagyok igazából,
éve, és nem is nagyon látom, hogy ezt hogyan tudná mondjuk egy Dunafer megoldani itt Európa közepén, hova tennénk ezt. És mondom, a másik probléma nehezen összegyűjthető, sok forrás van, amit össze kéne szedni. Nem tudom elképzelni, hogy mindent össze lehet szedni, és utána hova teszem le, hova viszem el vezetéken keresztül, hol találok olyan kiürült földgázmezőt, mondjuk, mit tudom én, Szeged környékén, vagy csak mondok most valami időpontot. Tehát ezt úgy nem igazán tartom. És mi az, ami megoldás lehet ehhez képest, illetve mi az, ami a NECT-ben is kellene, hogy szerepeljen az ipar zöldítése? Az ipar zöldítése terén én alapvetően a zöld hidrogént, a hőenergia szektor racionalizálását látom, az energiahatékonyság javítását, nagyon sok van, digitalizációt, már itt szóba került, a körkörös gazdaság, tehát el kellene indulni, összekapcsolni a megfelelő partnereket, hogy tényleg minden összekapcsolódva felhasználásra kerüljön, és ezekben induljunk el. Kutatásfejlesztésre én azt gondolom, hogy sokkal többet kellene fordítani, szemléletváltásra sokkal többet kellene fordítani, energiahatékonyság, messze menőkig, szemléletformálás, kutatásfejlesztés. Pár szóba, hogy nem akarom az időt húzni. Köszönöm szépen, ezek nagyon fontos észrevételek. És akkor Kingához fordulok, közben Péter írásban válaszol a kérdésekre. Sajnos az internet kapcsolat az nem volt túl megbízható. Kinga, tőled azt szeretném kérdezni, hogy egyrészt reagálsz is az elhangzottakra. Ugye sokat beszéltél a technológiai oldalról, mezőgazdaságban milyen lehetőségek vannak, de legalább ennyire érdekes, hogy a fogyasztói szokások hogyan tudnak megváltozni, mert ugye nyilván a termelés az ahhoz is igazodik bizonyos szempontból. Mit látsz ezen a téren, illetve mi az, amit te hiányolsz a NECT tervezetben, mezőgazdasági intézkedések kapcsán? Már beszéltél ezekről, de hogy mi lehetne, amit 2030-ig mondjuk ki lehetne tűzni reálisan Magyarország szempontjából? Oké, tehát a technológiák mellett az élelmiszerfogyasztási szokás szerintem ugyanolyan hangsúlyos ahhoz, hogy csökkentsük a kibocsátást. Tehát én is azt mondom, hogy a fenntartható élelmiszerfogyasztást népszerűsíteni kell, mind az állam szintjén, mind a társadalomnak közösen kell ugye ezt előtérbe helyezni. Fontos a tudatosságnak a növelése, a táplálkozás és az élelmiszer pazarlás terén is, mert hogy rengeteg élelmiszer hulladék kimegy. Fontosak a különböző alternatív készítményeknek a fejlesztése és támogatása. Tehát tényleg mind a két terület nagyon fontos ahhoz, hogy az élelmiszerbiztonságunk is fent maradjon, és hát igen, az állam különböző programokat tud szervezni, akkor a Nemzeti Agrárkamara is szervez, és többet is kéne szerveznie szerintem ilyen programokat, ahol az agrárium meg az élelmiszer fogyasztást is próbálja megváltoztatni, és ezáltal a tudást is formálni. Illetve ami még a képzéseknél fontos, hogy amikor a szakembereket képezzük, ott már olyan gyakorlatokat tanítsunk meg a gazdálkodóknak, hogy a fenntartható gyakorlatokat hogyan tudják elsajátítani, tehát hogy ez szerves része legyen a szakemberképzésnek, hogy ezt később ugye tovább tudják adni ezeket a gyakorlatokat, tehát hogy ezt kicsit a tananyagot is módosítanám, meg a klímabarát, klímaokos eszközöket is beletenném, hogy egy kicsit itt is innovatív oktatást hajtsanak végre, tehát ezt ugye állam szintjén, meg oktatás szintjén. Illetve ami még, most azon gondolkozom, igen, még ami különben még egy nagyon fontos kérdés szerintem, hogy az erőforrásoknak a felhasználása, ez az iparágak között, hogy hogyan történik. Tehát ugye a fő erőforrásaink ugye korlátozottak, tehát itt mondjuk ha
az erdőtelepítést is nézhetjük. Tehát, hogyha erdőt telepítek, megkötöm a széndioxidot, ugye kérdés milyen erdővel, de ezáltal ugye mezőgazdasági területet vonok el. Vagy ha az alap erőforrásunkat, a vizet nézzük, ugye vízre az iparnak, az agráriumnak, a városi vízellátásnak is szüksége van, és ezt valahogy egyensúlyba szükséges tartani. Tehát akár tényleg ágazati szinten partnerségeket érdemes talán létrehozni, hogy közösen kitalálni, hogy akkor hogyan osztjuk el ezeket az erőforrásokat, mert igen, tehát hogy mindegyiknek szüksége van rá. Például önkormányzati szinten én találkoztam olyannal, a mi városunkban például az volt, hogy az ivóvizet például nem lehet használni öntözésre, medencetöltésre. Ez nagyon jó, csak ezt például senki nem ellenőrizte, tehát hogy egy kicsit próbálták korlátozni a vízfelhasználást, de hogy ezt egy kicsit tovább lehetne vinni talán. Ez is egy jó intézkedés lehet. És szerintem így talán ennyi hirtelen. Jó, nagyon szépen köszönöm. Egyébként pont benne vagyunk az időkeretben. Úgy láttam, hogy egy chaten gyakorlatilag az összes kérdésre választ kaptak a kérdésfeltevők. Köszönöm, Péter, a válaszokat írásban. Én azt gondolom, hogy ennyi idő alatt adtunk egy átfogó képet ennek a 3 szektornak a helyzetéről, itt a NECT felülvizsgálati folyamatában. Ugye a folyamat most úgy fog folytatódni, hogy a bizottság is visszajelzést küld majd Magyarország számára a benyújtott draft változatra, és Magyarországnak jövő nyárig kell véglegesítenie ezt a tervet, amit mi is szorosan nyomon fogunk követni, és igyekszünk becsatornázni azokat a javaslatokat, véleményeket, amik itt is elhangoztak, illetve saját magunk is igyekszünk még további javaslatokat megfogalmazni majd, a bizottság észrevételeit is figyelembe véve egyébként, és hát bízunk benne, hogy a lehető legjobb minőségű anyag fog összeállni jövő évig, mert ahogy hallottuk, vannak egyébként lehetőségek. 2030-ig rendkívül sok forrás is rendelkezésre áll Magyarország számára, ezek főleg Európai Uniós források, hogyha eljutnak az országba, de egyébként hazai forrásokban is vannak lehetőségek. Úgyhogy ambiciózus tervek és hatékony végrehajtás ez a kulcsfogalom, vagy kulcsmondás, azt hiszem a 2030-ig terjedő időszakig, és aztán majd még tovább 2050 és még azon túl is. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a panelistáknak, Bíró Kingának, Felföldi Ágnesnek és Merza Péternek, hogy itt voltak velünk. Leventének köszönöm a prezentációt és a hozzászólást. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, és kövessék továbbra is a Green Policy Centernek a különböző eseményeit. Várunk mindenkit legközelebb is szeretettel. Mindenkinek szép napot kívánok, viszontlátásra. Köszönjük szépen! Köszönjük, viszontlátásra! Sziasztok! Sziasztok!